Azba, nem érdekel. Mehetsz még. Jó lesz ez. GPS-ed is megy? Tessék? GPS-ed is megy? 20. Figyelj. 15. 10. 4. 3. Jobb 4 sodor. 50. Bukkan előtt a fék, bukkan és bal 4 vág. Figyelj, bal 4 vág. 150 le. És a bal 3 figyel, nagy fék, bal 2 és jobb 6 vezet. Jobb 6 vezet. Jobb egy tempó, 150, és nagy fék, bal 6 le, kézi. Bal 6 le az útról szűken. Bal 2-ből jobb 6 vezet. Sima jobb, bal 4 sárvág, nagy fék, sima jobbból bal 6, csúszik kéz is. Jobb 23, vége dob, után 100, 100 és bal 3, fog, 30, fék, jobb 4, fog, 30 és jobb 4, és itt a jobb 4, és bal 2, utána 30, figyel, bal 3, itt a bal 3, és sima jobb, fék, bal 4, jobb 5 vág, szűk. 200 föl, bukkan előtt a fék, jobb 2 dob, és jobb 22 tempó, és jobb 2 dob, jobb 22 tempó, bal 1 tempó, és 100. 1 tempó, 100 föl, vége a bal 2 fék, bal 3. Itt a fék, bal 3, és bukkan dob, jobb 4 erősen a jobbon. 100 le. Jobb egy vágból bal 3, után 30 és sima jobb vág, itt a 3 és sima jobb vág le, és bal 3 fog, itt a 3 fog, 100 le, és sima bal, 100 le, jobb 2 üt, 200 föl, és 200 föl, sima jobb, 150 vége a bal 1, utána fék, és bal 3 nagy fék, jobb 66. Egy fék, bal 3 nagy fék, jobb 66. És itt a jobb 66. Sima tempó, 100 le, fékes jobb 3-ból bal 4 farakások, fékes jobb 3-ból szűk, bal 4, után 50 le, és fék jobb 5 úton, szűk. 200-at közép tempó, 200 le, és vége a fék jobb 3, még 200, fék jobb 3 és bal 4, sárvág. És jobb 3 és bal 4 sárvág, jobb 23 sodor, 50 le és bal 2 tempó, után 50 le, sarasolt egy kicsit, jobb 23 fog, 30, utána fék, bal 3 vág, rövid 150 le, és bal 1, utána kint a jobb egy kicsit fékes, bukkan van a jobb 2 és 100 le, és jobb 2 és 100 le, és bal egy fékből bal 33 sodor, és bal 33 sodor, után 150 le, és bal 2, és jobb 33, és jobb 33, és 30 és fék, és bal 334, vége csúszik, jobb 3 csúszik, és 150, itt a vége csúszik, és jobb 3 csúszhat, 150 le, és bukkan van a jobb egy tempó, nem veszed el, 150, jobb 2 ki, és jobb 3 figyel, és 100, jobb 2 kint, és jobb 3 figyel, és 100. És 100 vége a 2 tempó, 100, és útról fel, jobb 2 fék, üt, és jobb 3, és jobb 3, után 50 föl, és 50 föl, repül, sima jobb 100, és bal 1, és fék, bal 23, és bal 23, útra, és bal 3, és bal 3, bal 22 tempó, jobb 2 szigorú tempó, után 100 le, és 2 tempó, 150, és lent a bal 4, nagy fék, szűk híd. 50, szűkes jobb 2-ből bal 34, és itt a bal 34.
100 vége bal 1 hosszú, balon megy, utána 50 és jobb 23 kint megy, és fékes jobb 3, igen. Sokáig kint, figyel, autóra figyel. 300, vége balon megy, és jobb 22 tempó, bal 221. Bal 221 föl, bukkant fogod, és jobb 23 vége a jobbon, bal 33. Jobb 23 vége a jobbon, bal 33. Fékes kicsit, és jobb 22 tempó, kienged 100, és jobb 12 tempó kienged, után még 100, és 100 vége nagy fék, jobb 4 le az útról vág. Gaz, szóval 200 föl, 2 tempó vág sodor 200, 200 bukkan fék, 50 jobb 6, bukkan fék, még 50 jobb 6 kézi. Jobb egy vág, bal 23 tempó, után 200 föl, ez jó, mehet, 200 és vége bal, 234 fékes, szűkül, bal 234 fékes, szűkül, és bal 4, és mit a bal 4 még egyszer, után 100, és 100 vége jobb 1, után 50 és bal 2 nagyon szűk, jobb 66 kézi. 50 le, jobb egy vág, bal 2 fog vág, utána 30 le, fog vág, itt van egy üt, repül, megfog kicsit, bent a jobb 2 fék, és lassan a jobb 5, lassan a jobb 5. 100 föl, bal 33-ból a bal 4, bal 33-ból a bal 4, és itt a 4, 100, sima jobb úton, jobb 23 úton, és bukkan van a jobb 22. Jobb 22, és bukkan van a jobb 22, 150 le, nagy fék, bal 4, nagy fék, bal 4, és 20 bal 3 föl útra, után 150 föl, és jobb 5 szűk vág, jobb 5 szűk vág. 100, sima jobb nagy fék, és bal 66 kézi, bal 66 kézi. Sima jobb tempó, 100, és 100 vége elág bal 1, ből a jobb 2 tempó, itt a jobb 2 tempó, után 50 és bal 22 tempó, mehet 100 föl, és bukkan középen emel, figyel, még 50, és bal 3 úton, és jobb 34, és bal 3 úton, és jobb 34, itt a 3 úton, jobb 34, kicsit szűkebb, 200 föl, 200 föl, és fék jobb 5 kintről úton. 100, egyet huppan üt, és jobb 3, és fék jobb 4 úton szűkből a bal 4, itt a bal 4 és bal 1, után fék 20 bukkan és jobb 4, és itt a jobb 4, 100 le, jobb 12 tempó, után 100 le, és jobb 2 tempó, bal 1 tempó, utána 50 le, nagy fék jobb 1, 20, jobb 5, nagy fék jobb 1, 20, jobb 5. 50 le, és bal 6 kézi. Le, jobb 2 tempó, után 50 le, nagy fék bal 2 ki, fék bal 56 vezet hosszú, és 56 hosszú. 30 föl, fék jobb 5 szűk, vége jobbomból, bal 5-ből jobb 6. Bal 5-ből a jobb 6. 50 bukkan közép, bal egy fékes, jobb 3 patkás, után 30 le, és bal 2, és 30, és fék, és jobb 34, fék jobb 34, itt a fék jobb 34, fék jobb 55, 20 le, és bal 6 kézi. 20 le, és bal 6 kézi. 100 le, jobb 2 fék a jobbon, és bal 45 szűken. Fék a jobbon, bal 45 szűken. Bal 3 tempó, után 50 vége jobb egy vág tempó, és fékes bal 34, fék bal 34, és jobb 2 tempó, utána 100, és bal 2 dobál tempó, gyors, után 100, és 100 vége bal egy tempóból a sima jobb, után 150, 100 vége jobb 1, utána fék bal 2, és jobb 3 rövid, fék bal 2, és jobb 3 rövidből bal egy tempó, után 50 nagy fék lassan bukkal, jobb 34, lassan jobb 34.
bal 4, és itt a bal 4, és jobb 2 tempó, mehet, 100 le, és fék jobb 2, 50, és bal 4 le az útról. És bal 4 le az útról, itt van a 4 le az útról, és 100 föl, és jobb 22 tempó, és 150. 150 vége, bal 22 tempó, jobb 12 tempó, és 200. 200 vége, bal 1 tempó, és jobb egy vág tempó, és 200 föl. 200 föl, és fék, bal 6, széles vezet, gyors. ...150 föl, és bukkan egyenesen, elősen a balon bal 1 tempó, és jobb egy fékesből, bal 2-ből jobb 3, vágdob, itt a 3 vágdobból, bal 23, itt a bal 23, fék jobb 2-ből bal 3 patka, után 50, itt a 3 patka, után 50, 50 vége jobb, bukkan közép tempó, 50 le, és fékes bal 3, és nagy fékből jobb 3-ból jobb 4, nagy fék jobb 3-ból jobb 4 föl. És jobb 3 kienged, 20 föl, és jobb 6. És jobb 6. 100 föl, bukkan nagy fék, sima jobb, és jobb 3, és bal 66. Jobb 3, és bal 66. Jobb 2 tempó, 50 föl, jobb egy fékből, bal 33 úton, és 200, és 200, és 200 vége a sima bal, még 30, és a végén egy jobb 5 át, és jobb 5 át. 30 jobb egy tempó, 150, 150 vége a sima jobb, 20 és jobb 3, vágból jobb 22 tempó, 3 vág, jobb 22 tempó, 50 és jobb 3 kicsit fogod, jó, 150 föl, itt a 3 kicsit fogod, ez bukkan tempó, ez mehet gyors része, mondjuk sima jobb és 150, 150 vége házaknál sima jobb tempó, még 200, és 200 vége bal 4 úton. És itt lesz a bal 4 úton, után 150, 150, és bála mögé, fék jobb 5. Bukkan, jobb 1, és fogod a bal 23, és 200. És bal 23, és 200. 200 vége bal 2 bokor mögé, fék jobb 4 bálánál. És fék jobb 4 fa mögé bálánál. Jobb 22 tempó, után le 50, és fék bal 3 kienged, nagy fék bal 5. És nagy fék bal 5 bála mögé. És bal 3, és 30 le, és bal 4, és jobb 4 úton, és itt a jobb 4 úton, 400. Jó, szerintem is, jobb 4, nem a végéig reccent, és jobb 5 úton, és itt lesz a jobb 5 úton. 150, bukkan dob, üt, 200 le, mehet. 200 le, bukkan előtt a fék, és lassan a jobb 5 le az útról szűk. Bal 1, 50, fék jobb 4-ből bal 34 vág. Jobb 4-ből bal 34 vág, figyel, sodorhat, és jobb 23 nagyon vág. Itt a nagyon vág, után 100, és 100 vége a jobb 3-ból, vágból a bal, itt a 44, és 30 le, és bal 45 üt. És jobb 23 vágból, bal 3 figyel, és 3 figyel, 150 még fog bukkan, jobb 3 áterdőbe, és 100, jobb 3 áterdőbe, és 100, és 6 szűk. Semmi baj. 200 vége bukkan előtt a fék, és bal 4 úton figyelős, bal 4 úton figyelős, és jobb 3, és jobb 3-ból jobb 33, és utána 200 le, és bal 2 üt, utána 2 üt figyel, és jobb 1 is fék, bukkan jobb 34, és jobb 34-ből bal 3 fékből bal 5, és itt lesz a bal 5, 100 le, bal 2, nagy fék jobb 4, és bal 2 jobb 4, és jobb 5 szűk, és bal 6 kézi. Itt az 5 szűk, és bal 6 kézi.
30 le, bal 4, szűk, 50, és bal 3 szűk, itt a bal 3 szűk, 30 le, nagy fék, jobb 4 úton, le az útról, és itt a le az útról, és itt a le az útról 30 vége, bal 3 szigorú, fogod, és 100 le, és jobb 2 fék ki, és jobb 6 kézi, jobb 2 ki, és fék kézi, jobb 6. 50 le, bal 23 tempó, vége üt, után 200 vége sima bal tempó, 150, és 150 után még lassító, és itt a lassító, patkás, figyelős, 100 le, és fékes jobb 34, és itt a jobb 34, fékes után 150, és bal egy tempó, után 150 vége jobb egy nagy fék, 20, és jobb 5 üt lassan, vigyázni a kocsira, jobb 5 üt lassan, és fel, bal 4 úton üt, figyel, és 50 vége jobb 2 tempó, után 100 vége bukkan bal egy tempó, utána 50 vége jobb egy fogod, és jobb 2 és 100 le, itt a 2 és 100 le, vége fék, jobb 3 rút ki, és rút ki, 30 föl, jobb 6 vezet patka, 50 föl, bal 5, és itt a bal 5, 30 föl, bal 3 úton, sima jobb 30, bal 5 patka, bal 5 patkás, bal 2 tempó, 100 is föl, jobb 3 tempó, és bukkanban sima jobb tempó, után 150 le, és sima bal tempó, után 100 le, jobb egy üt, fék, 50 és jobb 23 vége patka, 50, jobb 23 vége patka, itt a vége patka, 50 nagy fék, bal 4, és itt a bal 4, és itt a bal 4, után 200 le, után sima bal tempó, után 150 le, és lent a bal 3 ki, fék, bal 5 kérdőjeles kézi, és bal 3 és bal 5 kérdőjeles kézi, 300 vége a bukkan, utána a sima jobb, után 100 és bal 2 tempó, után 150 vége fog bal 3, után 100, itt a 3 fog, 100, bal egy tempó, dob, 200 vége nagy fék bukkan, és jobb 5 szűk, jobb 3 tempó, 50 jobb 2 tempó, után 150, és 150 jobb 22 nagy fék, és még 50, és elág jobb 4, még 50, és elág jobb 4, a bal 3 úton, 150, és fék bukkan bal 34, 100 le, jobb 3, patkát és célkanyar, és jobb 2 tempó, és 150.